Sziasztok! Fibrillo vagyok. Készítettem a SUSE féle coaching staking pályázatra egy torna videót. Ez egy tegnapi $20 Bwin freeze-out, 90 induló volt rajta. Ez az indulószám olyan szempontból ideális, hogy nem túl sok, tehát nem fog túl sok hand kiválasztódni. Így bele fogok férni remélhetőleg az előírt időkeretbe, ugyanakkor viszont ahhoz elegendő ez a létszám, hogy a MTT játék összes jellegzetes szituációja előálljon. Kezdjünk is bele. Az első vizsgált handben Ász 10 van. Hijack plusz 1-ben. Itt látható, hogy már ez nem torna eleje, 3 induló, indulózták háromszorosával állok. Ez egy Ász király Ász dáma preflop all-innak, illetve egy flipnek köszönhetően van így. Valamiért a menedzser nem importálta ezeket a handeket, ezért ezek nincsenek meg, de azért látszik így az induló stack, látszik a stackeken, hogy az induló 1500-tól nincsenek olyan messze, tehát nem egy előre haladott stádiumában van még a verseny. Lássuk, tehát Ász 10. Kicsit felgyorsítom, hogy haladjunk. Standard emelés vele. Cutoff, nem, Hijack plusz 1. És a dealer, illetve a kisvaktól kapok megadást. Valami itt nem stimmel. Itt a dealer. Nem tudom, hogy miért én beszélek először. Volt itt már egy check akkor. Szóval a lényeg az, hogy itt ezt tovább hívtam, és a dealer erre pusholt. Igazából itt meg se fordult a fejemben a dobás, ez annyi minden lehet igazából. Tehát bármilyen 10-es drók, igazából ez egyértelmű call nálam. Annak ellenére, hogy végül csak egy mákkal tudtam megverni az overpárját. Ez az overpár, ez abszolút váratlan volt szerintem ebben a szituációban, furcsálom, hogy ez volt nála. Szerintem ez nem volt egy rossz játék így. Következően Ász dáma off kisfogban. Itt igazából valószínűleg a push az jobb lett volna, mint a megadás, de nem valószínű, hogy akartam potot játszani. Nem, ez szerintem egy hiba, vissza kellett volna rátolni. És akkor vagy dob, vagy pedig egy flipre, vagy egy flipre, vagy egy olyan helyzetbe betesszük, amikor elő vagyok. Tehát ez valószínűleg egy hiba, ez az Ász dámás játék. Annál is inkább, mert ugye nem tudtam elvinni a kasszát. A következő rendben dáma király egyszínűt tartok kisvakon. Emelek. Nátszot floppolok. Ezt megpróbáltam megblöfföltetni, vagy másokkal nem lehetett, hogy elcsekkeltem a nátszot floppon. Viszont ő is csekkelt, úgyhogy így turnömmel mindenképpen emelnem kellett valamit, hogy épüljön a kassa. Itt erre egy megadást kaptam, és itt riveren is valószínű, hogy emeltem, nem, elcsekkeltem abban a reményben, hogy esetleg meghívja azt, amilyen van, esetleg hát a 10-es van, nem emelt, úgyhogy így valószínű value-t vesztettem, mert egy 10-estől vagy egy Ásztól kaphattam volna megadást. Szerintem, hogyha egy fél kasszát meg itt nyitok, ez szintén valószínű hibás játék. 5-ös, 9-es nagyvakban, itt ez valamennyire kapcsolódó jelleg miatt adtam meg, azonban a flop az lehetetlené teszi, hogy itt tovább játszunk, meg is hívja, ahogy kell, és C-bettel elviszi a kasszát. A következő handben Ász dáma egyszínű kisvakban. Itt egészen hozzám dobnak, én emelek, és nagyvaktól dobást kapunk. Itt Ász 5,
ászott egyszínű, nagy vakban, itt a kis vakkal ketten maradunk, és hát itt lehetett volna esetleg valamivel megpróbálkozni, valami VP-vel, de nem láttam értelmét, inkább lemondtam a kasszáról. A királydáma egyszínű, nagy vakon, és egy mini réz volt, azt hiszem mini réz volt, nem, egy 3 nagy vakos emelést kapunk, amit én csak megadok, és ez egy top párt floppolok, ugyanakkor viszont egy elég veszélyes flop. Nagyon sok draw lehet lent, sok minden megver. Igazából itt a check raise mellett döntöttem, azért mert ez ezért egy erős line, és hogyha készlapja van, és erre call-t kapok, akkor szinte biztos, hogy verve vagyok. Hogyha push kapok, akkor még lehet, hogy el is tudom engedni ezt a top párt. De nem biztos, hogy ez egy jó, nem biztos, hogy ez egy jó line volt. Erről így várnék véleményeket, hogy ezt ki hogy játszotta volna le. Tehát lehet, hogy jobb lett volna csak simán meghívni, és hogyha arra kapok egy visszaemelést, akkor arra eldobni. Mert tehát, azért nem tetszik így utólag ez a játék, mert erre húzóval is rá lehet tolni. Tehát erre rátolhatja király 10-zel esetleg. És akkor igazából tehát bajba vagyok, mert az eredeti célja ennek a játékomnak az már elveszik azzal, hogy rám tolják húzóval is akár. Szóval nem valószínű, hogy ez a line jó. Valószínű, hogy emelés, esetleg egy bet fold, vagy check call, és akkor utána meglátni, hogy van turn-on. Ez így biztos, szinte biztos vagyok benne, hogy nem megfelelő.